én Roli vagyok, és ebben a mai videóban itt van velem Fruithead 1. Sziasztok! Remélem jól halljátok, ebben a mai videóban játszani fogunk Minecraftot, de nem akárhogy. 1v1. 1v1. PvP. Akkor PvP. Ja! Nem volt Minecraftos tartalom már a Lucky blokkos óta, és gondolom, hogy ez most legyen most egy új. Nem az a Lucky Barnié, kérem szépen. Jó van, de Lucky Barney most nincs itt, igen. Lucky Barney is jött volna PvP-zni velünk, csak ő is itt van a hívásba velünk, csak ő nem tud jelenleg játszani. Ami szomorú. Viszont ő is itt van a hívásba velünk, és oda ki van építve, mutasd meg. Jó, megmutatom. Igen, amúgy. Ott ki van építve, ott. Mindegy. Fogjuk izétre a témát. Megyek ki az... Ja igen, és itt egy ilyen kicsi arénát építettem. Igen, azt nem Lucky Barnak, hanem Fruithead 1-nek köszönhetjük. Köszönjük szépen. Oj, van ott egy kicsi hiba. De most úgy játszunk. Amúgy ebben a világban még fogunk játszani, gondolom, ilyen izé. Oké, na, szerintem álljunk fel, én ide, te menj túl. Lehet, még teszem magamat kalandmódra, mert az lehet jobb. Miért lesz kalandmód? Azért, mert akkor nem tudjuk kiütni blokkokat, de egymásik főkötni. Let's go akkor. Akkor most kezdjük, menjünk egy próbát, lássuk főkötni egymást. Igen, jó, megy, jó, állj vissza. Jó, és srácok, állj még. Pillanatot. Ha nem leszek profi, azt nézzétek el nekem. Mert, ja, én igazából most játszok majdnem először telefonon. Megadok mindenkinek kaját, és átteszem a difficulty. Itt van egy vándorfalusi XD. Na, hol van, mindenki nézzünk is. Na, állj oda félre, pont velem szembe persze, ne egyébként ott. Jó, és akkor kezdjük. 3, 2, 1, és... Mit fogok csinálni? Várjál! Hey! Gyere! Azért nagyon sérülök! Wait! Első kört én nyertem meg, várjál! Várjál, töltödjön vissza! Neked, de nem... Addig mennyi kört megyünk tényleg, azt meg lassan beszélni. Tehát, hogy legyen az, hogy 5 mindig megyünk. Csak töltödjön vissza a HP-n. Akkor egy nekem. Barni, hallod, még itt vagy? Biztos. Csak töltödjön nekem is vissza a HP-m azért, na? Mert annyira levitted, mint nekem. Várom. Megadnak. Csak várj egy kicsit. 4 HP-m van. Jó, aki kicsit várunk akkor. Igen, amúgy, ha tetszik még, akkor írjátok le kommentbe, hogy majd legközelebb mit csináljunk. Survival-özzünk egy survival sorozatot, vagy esetleg... Hát azt lehetőleg gépen lenne a legjobb, mert én is ugasztottam. És én most is gépre játszok, csak a Java verzióban már magas vagyok. Na még várjál, még kell egy kicsi, még meg kell egy sűrű. Jó, hát adtam. Hát igen, most eszem. 1 élet mínusz, na várjál, még mennyi? Oké, szed. Na, hogy haladsz? Fent vagyok. 3, 2, 1. Hogy jól kezdnék ki. Várj, jól émel! Gyere, cigó! Nincs a pajzsó. Neked jó nincs. Te nem is. Várj! Ja igen, gyémánt kardod van, most vettem észre, esfelejt. Igen. Jó. Csak így hallják a nézők is. Gyere ide. Fészken van-e? Ó, na jó, állj meg, akkor mivel túl elég oké vagy. Vagy ki lettem zárva, hát? Állj meg. Túl OP vagyok. Hát egy kicsit OP vagy. Jó, akkor én eldobom a pajzsomat szerintem. Nem, te is kapsz vaskart. Akkor jó. Nálam úgyis van még egy az inventorimba, úgyhogy lecserélem azt. Na jó van. Cseréld le akkor vaskardra, biztos OP azért. Csak a pajzsot ne használjam, mert az annyira meghosszabbítja. És nekem nincs is pajzsom. Akkor mégsem OP számítógépről, úgy néz ki. Akkor 2-0.
Visszaadhatom, de legalább. De nagyon-nagyon-nagyon-nagyon jól. Tehát most én úgy fogom a telefonomat, mint még soha. Várjál, még töltsem fel a kaja. És szépen gyenge ráállítom az egéresre. Kezdhetjük! 3, 2, 1, és indulás. Várj, jól kezdünk még. Ó, basszus! Belaggoltam! Ne! Megint nyertem. Állj meg, nem. Állj meg, de miért ide kiszparnolok? Nem tudom. De túl jó vagyok. Meg kell várni, amíg visszatöltődik a HP-m azért tesóna. 3-0! 10 menetet megyünk, 10 menetet megyünk. Jó, majd lehet egy Stumble Guys videó is azért? Egy Stumble Guys 1v1? Én nem fogok, már nincs támogatás. Nincs. Amíg teszek ide egy spampotot fel. Meg... Ez spammer. Addig egy integetek én egyet. Egy kajacsíkomra is ment. Kezdhetjük. Le. Így jössz. 3, 2, 1, kezdjük! Így kezdtünk egyből. Igen, így kezdünk. De miért ne? Állj! Nem tudok beemelni! Akkor 1-3 nekem. GG vagy, de még... De Óna, de... Várjál, oda tudsz tépésztetni magadhoz? Meg kiestem a világból. De Rolikának is azért spam pointot adjál. Oda be. De egy kicsit azért jó vagy, azért mit nem mondjak. Meg nem adok operátort, meg. Spam point... De adok operátors, tedd oda. De nem tudom, hogy kell rakni. Tudok adni operátort, na jó van. Állj meg, Rolika. És akkor most hogyan legyen? Hogy tudom beállítani azt, hogy per... Ide jössz, még ide jössz. Per... De ne oda fel, gyere ide. Gyere ide a te helyedre, csípe per spam point. Spamna. Tudom. Indexépet csinálok a videót? Igen. Ó, persze, hogy a parancsmart nem lehet elérhető a francba belé. Per. Mi azt, hogy nem elérhető? Adtam operátor. Per, Rolika. Na megvan. 3, 2, 1, és. Mehet. Gyere. Gyere Gábor, gyere. Nem tudok izélni! Állj meg! Beragadt a gombon, várjál. Mehet. Percik egy csávó! Nem volt sem, úgy tényleg beragadt. Francba! De nem le... Ó, de rossz az a idő! Most kap foskardot, nem meg kilejek. Én is kell, nyugi, várjál. Most be fogom állítani az érzékenységet jobban. Olyan rossz az érzékenység. Hát még egy kicsikével azért muszáj beállítsam, nagyon rossz. 42-es vajon jó lesz? Igen. Kezdhetjük akkor? Let's go! Ez már 8 perc megy a videó, amúgy ezt tudtad? Mindegy, kezdődik. De az a gond, neked 2 HP mínuszban van. Hát nekem is csinálj. Nem, neked van 2 HP mínuszban, nekem fullon van. Jó, tényleg látod a képen valószínűség. Na jó. Kezdhetjük? Mindegy, kezdjük. Legalább ha lesz még. Francba. Elcsesztem! Nem, jól émelsz. A fa... Megint rossz az érzékenység. Fúj. De rossz, hogy eltalálsz! Jó. Áú. Mi ez? Valami izé? Így verseny. A faszomat! Boldul el. Meg fogok halni! Megölsz! Így szipulsz szét! Csak ilyen.
De megölnek! De megölnek! Adjál, meg nem számoltam, mennyi a pont. Hát az 2-2 amúgy, 2-3. 3-3. Jó, 3. 3-3. Még... Egyet járnak én is. Na várj, megállsz. Azt mondjuk 3-3 legyen egyenlő. Jó van, de akkor most... játszottunk, még 4-et játszunk, lássuk. Mikor nyerünk. Kezdhetjük? Adok magam. Kőkardot adok. De... Kőkard. Stone. Sword. Megadtam magam most egy kőkardot. Oké. Kezdhetjük 3, 2, 1 és. Állj meg. Már szuper. Már azért van nekem is azért valami előnyöm. Oh, na jó van, akkor visszahozzuk a vaskardot. Milyen? De jó van, na te gépről vagy, jó van, neked nagyobb az előnyöd. Egyből egyet downgrade-elünk, már én nyerek. Vagy ha egyedül tudom a izén, akkor már én nyerek. Épp ez a Ha baj. már kicsivel én gyengébb vagy erősebb vagyok már. Na mindegy, hát 3... Nem, még nem 3-2. 1. Kell hílelj vagy mi? Igen, kell hilleljek, ha felére elütöd a HP-t. Meg adok neked healing pot. Csak dobjad rám. Azonnali gyógyulást. Nem stackelődnek a potik. Az jó cringe. Nem tudom. Kösz. Ezt is majd dob le magadra. Én is hiszedek egy párat magamnak. Úgy eldobtam, hogy belagolt a játékom. GG-nek. Kezdhetjük? Oké. Kajám, állj meg a kajacsíkom. Oké. De kezdhessük. A játék közben nem használsz healing potit, csak a játék. Nem, azt nem. Olyat nem tennék. Na végre! Tudod mi volt az 5-3, nem? Igen, 5-3. Hm. Állj meg, healing poti. Jó van, tényleg. Na, De nice. egy dobhatod, akkor is működik. Tudom, de... Minden most. Jó. Hát nem mondod, állj meg! Na. Mi a szar? Mi van? Miért gáljak meg? Állj, Most közben használsz healing potit. az a baj. Igen, tudom. Egy slime. Ez a normál, hogy jönnek a számok. De ne, megüttelek volna meg! Tudom! Na, dobjad magadra az egészet. Volt egészen. Csak Akkor még mennyi meccs van? Láj? 5-4. Ez 5-4. Még egy meccs van. Lásd, ha azt nyered döntetlen, Ha. én nyerem döntetlen, ha te nyered nyertél. Ha döntetlen, akkor még egy plusz meccset. De az a gond, hogy így nyerhetsz is. Na, gyere, kezdhetjük? Igen. Persze, bóduel megint a francba. Egyből kezdünk, jó kezdünk. De mi? Megnyitottam azt a retkes ládát! Nem bírok mozogni! Állj meg. Hát még megállunk, jó? Most már mehet. Királyunk meg! 2 HP volt. Nyertél. Yes! Az 1v1 a Championship nyertese Rolika. Nem. Ne meg! Ne! Ez nem számít attól. Rolika nyert. Yeah! All the best. Albert Mathé. Yeah! Nyertes Let's go! a nagy küzdelem. 1v1. Szóval majd Rukiban is fogjuk hozni is ilyen. Hogy lesz majd? 3v? Vagy 1v1v1? Szerintem. Vagy ilyen turnament. Vagy Mindegy, turnament. majd eldöntsük, mikor ő is tud jönni majd. Akkor elköszönsz, hogy most mit csinálunk. Hát, elköszönök, igen. Köszönöm szépen, megnéztél. Állj meg, akkor menjünk vissza a helyre. Még van a videó? Igen, még mindig. Még videózunk. Üdvözlök, üdvözlök. Milyen üdvözlök? Üdvözlök mindenkit! Viszontlátásra minden nézőnek köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Remélem tetszett, lájkoljatok, iratkozzatok fel, nyomjátok meg a Goofy csengőt, és viszlát! Goodbye!